Köszöntjük Önöket a világ legmodernebb repülőgépének első nyilvános útján. 30 méterre vagyunk tőle. Az Airbus A320-as a debütáló útra indul. Hölgyeim és uraim, most érkezik az A320-as. De ami diadalmenetnek indul, tragédiába torkollik. A francba! A katasztrófa a legrosszabbkor történt az Airbus számára. Rendkívül kellemetlen helyzetbe kerültek. A vizsgálóbizottságra nagy nyomás nehezedett. Ki kellett deríteniük, hogy pontosan mi okozta a tragédiát. A pilóta vagy a gép volt a hibás? SOS légi katasztrófa. A történet valódi eseményeken alapul, a dokumentumfilm eredeti hangfelvételek és szemtanúk beszámolója alapján készült. Pilóták a gépek ellen. 1988. június 26-án délután 2 óra 30 perckor egy nem mindennapi repülőgép készül elhagyni a francia Basel-Mulhouse repülőteret. Jégtelenítés. Michel Asselin az Air France egyik legkiválóbb pilótája. 1988-ban mindössze 44 éves, mégis őt bízták meg az új A320-as pilótáinak betanításával. Asselin kapitány repült először az új repülőgéppel, méghozzá akkor, amikor a Toulouse-i gyárból Franciaországba vitte a gépet. Az Air France engem bízott meg az új modell népszerűsítésével, nekem kellett először repülni vele, és az volt a dolgom, hogy az A320-as híre eljusson a sajtóhoz. Felszállási engedélyt kérünk. Az első tiszt Pierre Mazière, aki szintén az Air France-nak dolgozik. Mazière 2 szolgálaton kívüli légiutas kísérőt is meghívott a gépre. Azt akarta, hogy ők is tanúi legyenek a bemutatásra váró manővereknek. A bemutatóra készülő gépek zömével ellentétben ezen a járaton civil utasok is voltak, szám szerint 130-al. Az utasoknak, akik közül néhányan akkor ültek először repülőgépen, nem volt podgyászuk. A 7 éves Mariama Bari még sosem repült, ráadásul egyedül utazott. A tervek szerint a manővert követően a gép a Mont Blanc feletti sétarepülésre indult volna. Az utasok többsége munkahelyi juttatásként kapta a repülőjegyet. A fiatal riporter Jean-Marie Schreiber izgatottan várta a felszállást. Amikor megtudtam, hogy én is utazom, nagyon megörültem, hiszen tudtam, hogy így majd testközelből figyelhetem meg mindazt, amiről aztán írni fogok. Jean-Claude Bauche újságíró szintén a gépen volt. Ő végig kamerázott. Amikor felszálltam a gépre, azt gondoltam, remek, ez biztosan felejthetetlen élmény lesz. És igazam lett, csak éppen nem abban az értelemben, ahogy először hittem. Az A320-as volt a világ első olyan utasszállító repülőgépe, amelyen először használták a Fly-by-Wire-nek nevezett elektronikus kormányrendszert. A repülőgépet számítógép irányította, és a pilóta számítógépbe táplálta be az utasításokat. Az új kormányrendszernek nagy előnye, hogyha szükséges, képes korrigálni a bevitt adatokat, megakadályozva ezzel egy esetleges balesetet. Mindez azt vetítette előre, hogy emberi mulasztás következtében többé nem történhet légi katasztrófa. Az Airbus volt az első, amely alkalmazni kezdte az új technológiát. A vállalat azt remélte, ezzel az újítással sikerülhet lekörözniük legnagyobb riválisukat, a Boeinget. Az új modell fogadtatása az első út sikerén múlt. Beszéljük át, hogyan zajlik majd az indulás.
Betápláljuk az adatokat, felszállunk, aztán jobbra fordulunk. Az első tiszttel mindent alaposan elterveztünk. Meg akartuk mutatni a világnak, hogy mire képes az új gép. Miután meglátjuk a repülőteret, kiengedjük a fékszárnyakat, és 30 méter magasságban elrepülünk a reptér felett, aztán felemelem a gépet. Ne aggódj, nem lesz gond. Sokszor csináltam már ilyet. Rendben. Marcelin arra készült, hogy alig 30 méterre a földtől a gép orrát felemelve repüljön, méghozzá a levegőben maradáshoz szükséges legalacsonyabb sebességgel. Hölgyeim és uraim, köszöntöm Önöket az Airbus A320-as repülőgépének fedélzetén. A gépet 2 napja állítottuk forgalomba. A felszállást követően először tiszteletünket tesszük a közeli légibemutatón, majd pedig átrepülünk a Mont Blanc felett. Kellemes utat kívánok mindenkinek! Ezzel megvolnánk. 296-os járat, felszállhatnak a 16-os kifutóról. Hadd szóljon. Felszállás, most! Paraméterek rendben. 30 méter. 30 méter. Már is emelkedni akar. Látod? Igen, van ilyen, nincs baj. Emelt fel. Mehet. Sebesség rendben, fékszárny rendben. Ellenőrzés kész. A felszállást követően a gép körülbelül 5 percnyi repülésre volt első úti céljától. A Habsim repülőtéren rendezett show a nyár fénypontja volt. A repülőnapra több mint 5000-en látogattak el. Elképesztő, hogy ilyen sok érdeklődőt vonzott ez a program. A repülőtér koordinátáit nem táplálták be a navigációs rendszerbe, így azt a pilótáknak szabad szemmel kellett megtalálniuk. Nem sokára már látni lehet. Ott van az autópálya. Ha minden igaz, az autópálya a bal oldalunkon lesz. Igen, a reptér jobbra van az autópályától. Ott van, én már látom. A pilóták túl későn vették észre a repülőteret, így a szokásosnál gyorsabban kellett megkezdeniük az ereszkedést. A gépet újjongó tömeg fogadta. 296-os járat, jó napot! Mindjárt ott vagyunk a reptérnél. Igen, látom a gépet. Szabad az útjuk. Futómű ki. Itt a 296-os járat. Megkezdjük az alacsony sebességű manővert. Vettem. Fékszárny 2 fokra. Quebec November Hotel Habsim Fox Echo 984. Vettem 984. Ismétlem 984. Fékszárny 3 fokra. Fékszárny 3 fokra. Ez az a reptér, igaz? Igen. A repülőgép ráfordult a kifutó pályára. Ezt követően a pilóták megkezdték az ereszkedést, és ezzel egy időben csökkentették a sebességet. 200. 200. Hölgyeim és uraim, figyelmet kérek! Hamarosan megérkezik az Airbus új gépe, az A320-as. 100 lábnyira vagyunk a földtől. Ez az, óvatosan. A gép a tervezett repülési magasságon van. Marcelin számára ekkor következett a manőver legkritikusabb szakasza, hiszen amellett kellett stabilan repülnie a géppel, hogy az orrát megemelte. Kinéztem az ablakon, és láttam, hogy közel van a föld. Túl közel. Alacsonyan repültünk, közvetlenül a talaj fölött. Meg vagyunk. Kikapcsolom a tolóerő szabályozót.
Mivel a robotpilóta, hogy megakadályozza a gép átesését, automatikusan növelte volna a repülési sebességet, Asselin kikapcsolta a műszert. Ám ekkor szörnyű dolog történt. Az A320-as manővere hirtelen már nem a tervek szerint haladt. Kiderült ugyanis, hogy a repülőtér végén egy erdősáv van. 30. Emeld fel a gépet! Asselin maximális teljesítményre állította a hajtóművek gázkarjait, de a gép nem engedelmeskedett. Nem lehet! A francba! Amikor megláttam az ablakból a közeledő faágakat, sokkot kaptam. Borzasztó érzés, hogy ott ülök egy 80-100 km/h sebességgel száguldó repülőgépen, ami a vesztébe tart. Végig azért imádkoztam, hogy a törzs maradjon egyben, mert tudtam, akkor talán van esélyünk arra, hogy élve megússzuk a becsapódást. Nyilvánvaló volt, ha a törzs ketté törik, a sorsunk bevégeztetett. A fák közé becsapódó gép jobb szárnya letört, és a benne lévő üzemanyag azonnal felrobbant. A fák viszonylag hamar megállították a gépet, de a becsapódás erejétől eltört az ülés sem. Ahogy kinéztem az ablakon, láttam, hogy a pilóta fülke mellett minden lángokban áll. Óriási volt a füst. Az első tiszt súlyosan megsérült. Beverte a fejét a műszerfalba, a vér csak úgy dőlt a fejéből. Mi a fenét műveltél a géppel? Nem tudom. Nem értem. Amikor a gép megállt, néhány pillanatra síri csönd lett. Csodával határos módon a repülőgép törzse egy darabban volt. Mindenki túlélte a becsapódást. De a veszély még nem múlt el. Az ablakon kinézve láttam a lángokat. Nem volt kérdéses számomra, hogy mindannyian ott fogunk halálra égni a gép belsejében. Valaki felkiáltott. Kifelé, kifelé, tűz van! Kiüríteni a gépet! Az első tiszt az én gondom! A lángcsóvák mindössze 2 vészkijáratot hagytak szabadon, amelyek közül az egyiket egy kidőlt fatörzs torlaszolt el, megnehezítve ezzel a menekülést. Voltak, akik a soktól az övüket is alig tudták kicsatolni. Marie Frosch egyike volt azon utasoknak, akik utolsóként hagyták el a széküket. Ám ahelyett, hogy menekült volna, egy kislány segítségére sietett. Marie a vészkijárat felé tartott, de észrevette, hogy egy kislány, Mariama Berry a székében ragadt. Nem tudta kicsatolni a biztonsági övet. Senki nem állt meg, hogy segítsen neki, kivéve Marie Frost. A nő odament hozzá, és megpróbálta kiszabadítani. De már túl késő volt. A nő és a kislány belehalt a füstmérgezésbe. Mindeközben a pilóta fülkében Asselin kapitány az első tiszt életéért küzdött. Kikapcsoltam a biztonsági övét, és kiemeltem az ülésből. Fogalmam sincs, hogy csináltam, de sikerült elvinnem a csúszdáig. Ő is és én is megmenekültünk. Aztán oda jött hozzám az egyik légiutas kísérő, és azt mondta, kapitány, mindenki kint van. Ez jó hír volt. Mint később kiderült, a légiutas kísérő tévedett. 3-an a gépen maradtak. Marie Frosch, Mariama Berry és egy kisfiú életét vesztette a repülőgépen. Az Airbus számára a tragédia
PR katasztrófába torkollott. Ha lehet ilyet mondani, a baleset a lehető legrosszabbkor jött az Airbusnak, hiszen egy olyan új gépük zuhant le, amelyről azt hangoztatták, hogy elképesztően biztonságos, és hogy bizonyára új távlatokat fog nyitni az utasszállítók életében. Erre mi történik? Az első adandó alkalommal lezuhant. Tekintve, hogy a manővert több kamera is rögzítette, a katasztrófa is megörökítésre került, és a képkockák pillanatok alatt bejárták a nagyvilágot. A vállalat rendkívül kellemetlen helyzetbe került. A légikatasztrófákkal foglalkozó francia hatóság emberei hamar kiérkeztek a tragédia helyszínére. Az ő feladatuk volt, hogy magyarázatot találjanak a történtekre. A fekete dobozok épségben előkerültek. A nyomozást Claude Bechet vezette. A gép volt a hibás vagy a pilóta? Tudnunk kell. Sokakat váratlanul ért, hogy pont őt bízták meg ezzel a feladattal. Munkára! Bechet ugyanis az Air France pilótája volt. A tragédia időpontjában éppen New Yorkban voltam. Táviratban értesültem a történtekről, és utasítást kaptam, hogy minél hamarabb utazzak Párizsba, hogy megkezdhessem a vizsgálatot. A repülőgépen lévő adatrögzítők mellett Bechet és csapata a katasztrófát rögzítő videófelvételre is támaszkodhatott a baleset rekonstrukciója során. A légikatasztrófák többsége a semmi közepén történik, és ilyen esetekben csak a fekete dobozokra hagyatkozhatunk. Ezúttal viszont mindent rögzítettek a kamerák, ami óriási előny volt. A felvételen nem csak az látszik, amint a repülőgép az erdősáv felé szágult, hanem az is, hogy nem emelkedik. A pilótafülke hangrögzítője meglepő információt tárolt. Teljes sebesség! 30. 30. Ez nem lehet! A francba! Hamar nyilvánvalóvá vált, hogy a kapitánynak és az első tisztnek fogalma sem volt arról, hogy a repülőtér túlsó felén egy erdősáv van. De vajon ez hogy lehetséges? Bechet válaszokat akart, ezért berendelte kihallgatásra Asselin kapitányt. Az volt a cél, hogy kis sebességgel átrepüljünk a reptér felett. A 320-as pilótaként Bechet jól ismerte az ominózus gép képességeit. 30 méter magasan akartunk repülni. Értem. A tervben nem találtak kivetnivalót. Asselin kapitány eleinte nagyon együttműködő volt, és kész volt arra, hogy segítse a munkámat. Részletesen beszámolt az előkészületekről, és magáról a repülésről is, és úgy tűnt, hogy tökéletesen megtervezte a manővert. A katasztrófát vizsgáló bizottság ezt követően arra volt kíváncsi, hogy az Air France milyen előkészületeket tett a manőver biztonságos végrehajtásának érdekében. A bizottság figyelmét elsőként azt keltette fel, hogy az Air France 100 lábban, azaz 30 méterben határozta meg a manőverezőgép repülési magasságát, amivel súlyosan megsértette a nemzetközi szabályokat. Az előírások szerint a gépnek legalább 500 láb, vagyis 150 méter magasan kellett volna repülnie. De nem így történt. Persze nem Asselin volt az első, aki nem tartotta be a szabályokat a légi bemutatón. Bechet következő feladata a manővert előkészítő terv ellenőrzése volt. Hamar kiviláglott, hogy az Air France csak 2 nappal az ominózus nap előtt kezdte meg a repülési terv elkészítését. A légitársaság munkatársai térképen jelölték a légi bemutatónak otthont adó sportrepülőtér elhelyezkedését. A bizottság észrevette, hogy a tervekbe hiba csúszott.
A rajzon ugyanis nem szerepelt a repülőtér végén lévő erdősáv. Mint kiderült, a pilótákkal nem történt szóbeli egyeztetés. A térképet használták? Besé azt is kiderítette, hogy a pilótáknak kevés idejük volt a felkészülésre. Itt van az anyag. Ez óriási vakmerőség volt. Azt az utasítást kaptam, hogy kis magasságban repüljek át a sportrepülőtéren, majd tegyek rövid sétarepülést a Mont Blanc csúcsai fölött. Ebben semmi szokatlan nem volt. A manővert megelőző eligazítás nem volt megfelelő. A pilóták nem kaptak elég információt. A tragédiát kutató bizottság meglepő felfedezést tett a baleset helyszínén. Amikor ugyanis megmérték a gép által letarolt fákat, kiderült, hogy azok átlagosan 12 méter magasak. Ez viszont érdekes kérdést vetett fel. A hivatalos verzió szerint a gép 30 méter magasan repült. De ha így volt, hogy csapódhatott az erdőbe? A bizottság számára világossá vált, hogy a repülőgép jelentősen eltért a repülési tervtől, és a pilóták nem emelték fel a gépet a megfelelő pillanatban. Csak a fekete doboz adhatja meg a választ a kényes kérdésekre. A fekete dobozokat, vagyis a repülési adatrögzítőket hamar megtalálták. Mindenki azt remélte, hogy ezeknek hála választ kaphatnak a felmerült kérdésekre. Így is történt. A fekete dobozokban ott volt az igazság. Ez nem lehet! A fekete dobozokban lévő információhalmaznak köszönhetően az egész balesetet rekonstruálni tudtuk. Így mi is átélhettük, hogy mi is történt pontosan. A bizottság két következtetést vont le az adatokból. Egyrészt azt, hogy a repülőgép nem hibásodott meg. Másrészt, hogy a repülési útvonal jelentősen eltért a tervezettől. A gép nem tartotta az előre meghatározott repülési sebességet és magasságot, és a manőver közben túlságosan lelassult és túl alacsonyan repült. A manőver közben a repülő 210 km/h-val haladt. Ha ennél jobban lelassult volna, az a gép átesését eredményezi. A sebességcsökkenés olyan szembetűnő volt, hogy az a videón is látszik. Asselin mindig is remek pilóta hírében állt. Besé számára érthetetlen volt, hogy hibázhatott ilyen nagyot a légitársaság egyik legkiválóbb pilótája. Asselin nem késlekedett a magyarázattal. Navigációs térképet használt? Igen, de voltak vele problémák. Az autópálya a bal oldalunkon van, ha minden igaz. Igen, a reptér jobbra van az autópályától. Ott van, én már látom. A pilóták túl későn vették észre a repteret, és hirtelen kellett megkezdeniük a süllyedést, valamint a sebesség csökkentését. A gépet nem volt könnyű a megfelelő irányba fordítani. A leszállópálya fölé érve még mindig lassítottak. Ez az a reptér, igaz? Igen. Ám ekkor újabb probléma adódott. A légiparádén összegyűlt tömeg ugyanis nem a megbeszélt helyen várta a manőver megtekintését. A tervek szerint a manővert a sportrepülőtér egyetlen aszfaltozott leszállópályája felett kellett volna végrehajtani. Asselin azonban észrevette, hogy az érdeklődők nem a leszállópályával párhuzamosan, hanem az arra merőleges füves terület mentén sorakoztak fel.
A tömeg előtt akartam elrepülni, de ott nem volt betonozott leszállópálya. Asselin felkészült a manőverre. Fogalmam sem volt arról, hogy a füves leszállópálya végén egy erdő van. 30 méterre vagyunk. 30 méter. Ez az. Tekintve, hogy a pilóták túl későn pillantották meg a sportrepülőteret, nem tudtak időben fékezni. Asselin kapitánynak így kevés ideje maradt arra, hogy a manővert végrehajtandó a levegőben maradáshoz szükséges minimális sebességre lassítsa a gépet. De nem ez volt az egyetlen probléma. A repülési magasság ugyanis jóval az előírt 30 méter alá csökkent, és a pilótáknak ez láthatóan nem tűnt fel. Kapcsoljuk ki a robotpilótát. A gép mindössze 9 méter magasan repült. Teljesen nyilvánvaló, hogy szabályszegés történt. Ilyen manővereknél a minimális repülési magasság 30 méter. De Asselinék ezt nem tartották be. Egy A320-assal öngyilkosság 30 méternél alacsonyabban repülni. A 296-os járat ráadásul ennél jóval alacsonyabban, 9 méter magasan húzott el a tömeg előtt. 9 méter magasan repültek, ez kétségtelen. De én azt hittem, hogy 30 méter magasan vagyunk. Asselin azt állította, hogy a gép magasságmérője elromlott, és ezért nem vette észre, hogy vészesen közel repülnek a földhöz. Fékszárny 2 fokra. Quebec November Hotel Hepsin Fox Echo 984. Vettem 984. Asselin kapitánya barometrikus magasságmérőre hagyatkozott, amely az adott helyen lévő légnyomás alapján számítja ki a repülőgép földtől való távolságát. Quebec November Hotel Hepsin Fox Echo 984. Vettem 984. A légnyomásra vonatkozó adatokat az irányítóközpont adta meg a pilótáknak, méghozzá helyesen. De Asselin szerint a magasságmérő rosszul működött. Higgye el, a műszer azt mutatta, hogy 30 méter magasan vagyunk. Michel Asselin határozottan állította, hogy a barometrikus magasságmérő 30 métert mutatott a kérdéses időben, így benne fel sem merült, hogy esetleg alacsonyabban lehetnek a kelleténél. Asselin szerint tehát a műszer meghibásodása okozta a balesetet, nem az ő mulasztása. A tragédiát vizsgáló bizottság azonban szkeptikus volt, hiszen Asselin nem csak a barometrikus magasságmérőre hagyatkozhatott. Az A320-ason ugyanis volt egy rádió magasságmérő is. A műszer által mért adatok egy digitális kijelző jelentek meg, amelyeket Asselin szerint nehéz volt leolvasni. Szerintem lehetetlenség elolvasni a rádió magasságmérő által kijelzett adatokat. Nekem legalábbis sosem sikerül, még akkor sem, ha a szimulátorral repülök. De ez a műszer máshogy is jelez. Ez az. 15. Hanggal. Kapcsoljuk ki a robotpilótát. Asselin szerint sem ő, sem az első tiszt nem hallotta a figyelmeztetést. Az ominózus időpontban nagyon alacsonyan repültünk, és nagyon kis sebességgel. A hajtóművek dübörgése miatt a saját hangunkat is alig hallottuk, nemhogy a rádió magasságmérőt. Ráadásul fülhallgató volt rajtunk, ami végképp elnyomja a zajokat. A rekonstrukciós kísérletek igazolták, hogy igazat mondok. A vizsgálóbizottság Asselin érveinek dacára is úgy vélte, hogy a pilóták hibáztak a manőver közben. Hogy pontosan mi történt, azt Bechet a kapitánytól akarta megtudni. Mit tett, amikor észrevette az erdőt? Megpróbáltam felemelni a gépet. Kiderült, hogy a becsapódás előtt Teljes sebesség! a kapitány növelni akarta a gép tolóerejét. Vártam, hogy a hajtóművek felpörögjenek, de nem történt semmi. Egyre közelebb értünk az erdőhöz, és tehetetlen voltam. Asselin szerint a hajtóművek teljesítménye stagnált. Mire végül felpörögtek, már késő A volt. francba! Higgye el, gond volt a hajtóművek gyorsulásával. Asselin kapitány vallomása aggasztó kérdést vetett fel.
Vajon lehetséges, hogy a vadi új A320-as turbojeteknek hajtómű-gyorsítási problémájuk van? Asselin váltig állította, hogy a hajtóművek késleltetve engedelmeskedtek a betáplált utasításnak. A kapitány eltökélte, hogy bizonyítja igazát. Az A320-asok üzemeltetési közlönyében rábukkant egy figyelmeztetésre. Ez arról szólt, hogy alacsony magasságban hajtóműgyorsítási gondok jelentkezhetnek. Asselin szerint a 296-os járat esetében is ez történt. A bizottság azonban azzal érvelt, hogy a rögzített adatok nem utalnak efféle meghibásodásra. Teljes gáz! Asselin teljes fordulatszámra növelte a hajtóművek sebességét, de azok nem rögtön reagáltak a betáplált parancsra. Amikor 5 másodperccel később a gép becsapódott az erdőbe, a hajtóművek még mindig nem pörögtek fel teljes sebességre. Ha maximális gázt adunk, akkor a pillanat egy töredékéig semmi sem történik. De aztán hirtelen felbőgnek a hajtóművek, és a tolóerő szinte beleprésel az ülésbe. Legalábbis akkor, ha a gép jól működik. A vizsgálóbizottság biztos volt benne, hogy a gép hajtóművei nem hibásodtak meg. Elképzelésüket különös módon bizonyították. A tragédiát rögzítő felvételen ugyanis hallatszik, amint a hajtóművek felbőgnek. A felvett hang alapján a mérnökök meg tudták állapítani, hogy milyen fordulatszámon működtek a hajtóművek a becsapódás előtt. A repülőgép mérnökök által kiszámított percenkénti fordulatszámot összehasonlítottuk a gép által rögzített adatokkal. Egyezést tapasztaltunk, ami azt jelenti, hogy egyik hajtómű sem hibásodott meg. Claude Bechet újabb nehézségbe ütközött. Asselin kapitány ugyanis azt állította, hogy összeesküvés áldozata lett. Eleinte együttműködtem a vizsgálóbizottsággal, de egy idő után gyanakodni kezdtem. Egyáltalán nem vették figyelembe azt, amit mondtam, és a sajtóban mindenhol az jelent meg, hogy a pilóta hibázott. Asselin kapitány nem nézhette tétlenül, ahogy befeketítik a nevét. Igazát bizonyítandó interjút adott az egyik brit tévének. Ha betáplálok valamit a gép elektronikai rendszerébe, akkor joggal várhatom, hogy az utasításnak megfelelően reagáljon a mechanika. A 296-os járaton viszont nem ez történt. Én fel akartam emelni a gépet, de az ellenkezője következett be. Hogy ez hogy történhetett? Jó kérdés. Asselin szavai késszúrásként érték az Airbus dolgozóit. A kapitány vágya ugyanis azt jelentette, hogy az elektronikus repülőgép kormányrendszer nem tökéletes. A fekete doboz által rögzített adatok alátámasztották Asselin vallomását. A fedélzeti adatrögzítőnek köszönhetően bebizonyosodott, hogy Asselin valóban meghúzta a magassági kormányt. Az automatika azonban csupán néhány lábnyira emelte fel a gépet, vélhetően azért, hogy megakadályozza a kis sebességgel haladó repülő átesését. Igazat mond, a gép nem emelkedett fel. Mindez tehát azt jelenti, hogy bár a becsapódást megelőző pillanatokban a pilóták mindent megtettek azért, hogy felemeljék a gép orrát, ez nem következett be. Valahol hiba csúszott a rendszerbe. A tragédia körülményeit vizsgálva kétségtelenül az egyik legfurcsább dolog, hogy a gép mechanikája nem engedelmeskedett a pilóták parancsának. A rögzített adatok arról árulkodnak, hogy a kapitány mindent megtett azért, hogy a gépet felemelve megakadályozza a balesetet. Amikor azonban meghúzta a magassági kormányt, a gép orra nem felfelé, hanem épp ellenkezőleg lefelé billent. Asselin kapitány szerint a fedélzeti számítógép automatikája okozta a problémát.
A manőver végrehajtása során minden úgy zajlott, mintha a pilóta leszállást hajtana végre. Ha a fedélzeti számítógép valóban landolásként értelmezte a történteket, akkor lehet, hogy az automatika biztonsági okokból nem reagált az utasításra. Ha a manőver közben a gép elrepült néhány magasabb bokor felett, akkor a radar úgy érzékelte, hogy a repülési magasság 9 méter alá csökkent. Tekintve, hogy normál esetben ilyen csak a leszállás során szokott történni, elképzelhető, hogy a repülésirányító rendszer automatikusan átkapcsolt leszálló üzemmódba. Minden jel arra utalt, hogy Asselin vallomásának lehet valóság alapja, vagyis előfordulhat, hogy az automatika nem engedelmeskedett a pilóta utasításának. A kérdés az volt, hogy a 296-os járatnál tényleg ez okozta-e a katasztrófát. A bizottság a fekete doboz adatait hívta segítségül. Állj! De legnagyobb csalódásukra Azt nézze. a rögzített adatokból nem derült ki, hogy a gép leszálló üzemmódban volt-e, vagy sem. Az A320-as adatrögzítője nem tudta visszakeresni az ide vonatkozó információt. Claude Bechet új bizonyítási módszert keresett. Elhatározta, hogy rekonstruálja a manővert, hogy lássa, hogyan reagál a repülőgép. Kezdjük meg a süllyedést. Ez az, csökkentsük a sebességet. Tegyük alapjáratra a hajtóműveket. Ez az, nagyon jó. Biztonsági okokból a manővert a Toulouse-i reptér leghosszabb leszálló pályáján rekonstruáltuk. Magasság 40 láb, 35 láb. Mindent úgy csináltuk, ahogy azt annak idején Asselin. Asselinhez hasonlóan Bechet is 30 láb magasan repült. Rendben, most hagyjuk így. Ez az. Bechet arra volt kíváncsi, hogy bekapcsol-e a leszálló üzemmód. Jó, most teljes gázt. Érezte? Elképesztő. A próbarepülés során pontosan ugyanaz történt, ami a 296-os járattal. Mint kiderült, a fedélzeti számítógép nem a leszálló üzemmódot aktiválta, hanem az A320-asok egyik legfontosabb biztonsági berendezését, az átesésgátlót. Átesésről akkor van szó, amikor a légáramlás leválik a szárnyról, a gép feladja az orrát, és így csökken a felhajtó erő. Az A320-ast arra programozták, hogy automatikusan adja le a gép orrát, ha az átesni készül. Amíg a repülés irányító rendszer bekapcsolt állapotban van, az átesésgátló is működik. Asselin tehát igazat mondott, amikor azt állította, hogy a gép automatikája úgymond önálló életre kelt. És bár ez rosszkor jött, tény, hogy egy ilyen biztonsági rendszer máskor életmentő lehet. Az átesés nem következett be, de mivel a gép nem tudott feljebb emelkedni, a fák közé csapódott. A Hepsimi katasztrófa vizsgálata befejeződött. Bechet nekilátott a jelentés megírásának. Arra az eredményre jutottam, hogy a repülőgép túl alacsonyan és túl lassan repült, és nem volt ideje arra, hogy felgyorsuljon. Bechet azt hitte, hogy jelentésével végleg lezárul a Hepsim tragédia vizsgálata. Ebben azonban nagyot tévedett. A francia bíróság ugyanis vádat emelt Asselin kapitány ellen. A vád gondatlanságból elkövetett emberölés volt, amely letöltendő börtönbüntetést vont maga után.
Asselin kapitány azonban fellebbezett, hiszen biztos volt abban, hogy összeesküvés áldozata lett, és csupán azért tudták elítélni, mert a renoméját védő légitársaság meghamisította a bizonyítékokat. Biztos vagyok benne, hogy manipulálták a fekete dobozok tartalmát. Ebből viszont az következik, hogy a bűnösségemre nincs bizonyíték. Asselin szerint minden a baleset helyszínén kezdődött. A fekete dobozokat ugyanis a francia polgári légügyi hatóság vette magához. És bár ezen dobozok tartalmát hozták fel a tárgyaláson bizonyítékként, Asselin gyanút fogott. A bíróságon én is láttam a dobozokat, és azok nem úgy néztek ki, mint a géphez tartozó fekete dobozok. Mindenütt karcolásnyomok voltak rajtuk, ami az én szememben csak egy dolgot jelenthetett. Azt, hogy a fekete dobozokat kinyitották és meghamisították az adatokat. Asselin egy svájci kriminológust bízott meg azzal, hogy hasonlítsa össze a fekete dobozokról készült fényképet a tárgyaláson bemutatott dobozokkal. Asselin váltig állította, hogy az adatokat meghamisították. Claude Bechet viszont nevetségesnek és igaztalannak titulálta a kapitány vádját. Próbálták bebizonyítani, hogy a fekete doboz által rögzített adatokat megmásították. Nem is értem, hogyan állhattak elő ezzel, hiszen aki kicsit is ért az adatrögzítőkhöz, az pontosan tudja, hogy ez teljességgel lehetetlen lenne. Volt azonban egy szakértő, aki hihetőnek találta Asselin elképzelését. A férfit Ray Davisnek hívták, és korábban a Brit Légibaleset Kivizsgáló Bizottság vezetője volt. A brit televízió megbízásából ő vizsgálta felül az esetet. Megdöbbentő volt számomra a jelentés. A francia szakértők olyan dolgokat jelöltek meg a tragédia okaként, amelyekkel egyáltalán nem értettem egyet. Ráadásul a szövegben több anomáliát is felfedeztem, és számos kérdés megfogalmazódott bennem a leírtakkal kapcsolatban. A jelentés alapos áttanulmányozása után egészen másként tekintettem a balesetre, mint korábban. A jelentést elolvasva Davis különös dologra figyelt fel. Arra, hogy valami nem stimmel az időpontokkal. 30. Teljes sebesség! 30. Davis alaposan tanulmányozta a fekete doboz által rögzített adatokat. Vizsgálódása során egy igen érdekes ellentmondásra lett figyelmes. Davis érdeklődését az irányítótorony és pilóták közötti utolsó párbeszéd keltette fel. Vettem 984. Ezt a párbeszédet a fekete doboz és a légiforgalom irányítás is rögzítette. Quebec November Hotel Hudson Fox Echo 984. Vettem Hudson Fox Echo 984. Ray Davis észrevette, hogy a rögzített adatok között másodpercekben mérhető időbeli eltérés van. A fekete doboz szerint Asselin 5 másodperccel a gép becsapódása előtt állította maximális teljesítményre a hajtóművek gázkarjait. Ray Davis szerint azonban mindez 9 másodperccel korábban történt, ami teljesen más színben tüntette fel a történteket. Az időbeli különbség ugyanis egyértelműen azt jelentette, hogy a hajtómű gyorsítás lassúsága a repülőgép típus hibája volt. A francba! Asselin váltig állította, hogy a hajtómű sokkal lassabban kezdett el felpörögni, mint ahogy az megszokott volt. Az, hogy ezen kijelentését igaznak tekintjük-e vagy sem, az kizárólag azon múlik, hogy kinek hiszünk. A francia vizsgálóbizottságnak, vagy Ray Davisnek, aki szerint a kapitány időben megkezdte a mentőmanővert, ami végül nem az ő mulasztása, hanem a gép típus hibája véget hiúsult meg. A francia bíróság nem hitt Asselinnek. A kapitány fellebbezett, de az ítélet másodfokon is ugyanaz volt. 10 hónap letöltendő börtönbüntetés.
Mindazonáltal a fekete dobozok és a hiányzó 4 másodperc rejtélye nem oldódott meg. Claude Bechet eredményeinek hitelessége máig kérdéses. A közvélemény számára nem kérdéses, hogy Esselint hamis bizonyítékok alapján ítélték el. A többség úgy véli, hogy az Airbus megbabrálta az adatrögzítőket, méghozzá azért, hogy igazolják a pilóta bűnösségét, és egyúttal megmentsék a vállalatuk hírnevét. Én azonban továbbra is azon a véleményen vagyok, hogy a fekete dobozok manipulációjáról szóló eszmefuttatásnak nincs valóság alapja. A tragédiának pozitív következményei is lettek. Megtiltották, hogy bemutató repülésen résztvevő gépen civilek utazzanak. A katasztrófa után szigorították a repülés biztonságát elősegítő szabályokat, csökkentve ezzel a Hepsimihez hasonló baleset bekövetkeztének esélyét. Michel Asselin a repülőgépipar egyik kiemelkedő feltalálója lett. A kapitány máig ártatlannak vallja magát, és mindent megtesz azért, hogy tisztázza a nevét. A Hepsimi tragédia nem befolyásolta az Airbus jövőjét. A piacra dobását követő 10 évben több mint 750 darab A320-ast adtak el. Az új modellben elsőként használt elektronikus repülőgép kormányrendszer pedig új távlatokat nyitott az utasszállítók világában.